A világhírű amerikai író nem kevésbé híres trilógiájának köteteit tartja kezében az olvasó. Cselekménye a messzi jövőben játszódik, amikor létrejött a galaktikus birodalom, és az ember már szétrajzolt a tejútrendszer különböző bolygóira. De ez a birodalom a bomlás küszöbén áll, amit a pszichohistória segítségével előre ki lehet számítani. Hari Seldon, a nagy pszichohistórikus élt is ezzel a lehetőséggel, és egyben arra vállalkozott, hogy befolyásolja a matematikai módszerekkel kiszámított jövőt. Az első kötetben, az alapítványban a rendkívüli vállalkozás sikeresnek tetszett, Sheldon száműzött hívei és leszármazottjaik ügyesen vették az akadályokat. A második kötetben, az alapítvány és birodalomban azonban fontos szerephez jut egy olyan tényező, amivel Sheldon nem számolhatott. Megjelenik egy titokzatos lény, az Összfér. A harmadik részben végül az addig rejtőző második alapítvány is síkra száll, hogy kevésbé ismert eszközökkel és homályos célokkal ugyan, de leszámoljon az Összférrel, és visszaterelje a helyes útra a Sheldon tervet.